Te csúfka rossz. Miért nem vagy jó, de rossz? Te csúfka rossz. Miért nem vagy jó, te rossz? Húzd el a rossz. Húzd el a végét, hogy rossz, mert az... Te csúf, gonosz. Miért nem vagy jó, te rossz? Jó, tök jó. A komoly lány felnevet, olvasva a verseket. Olvasva, hogy mennyi komolyságot írt vala. És csak ennyit mond, haha, mi komoly voltam. S kacagva, ironizálva magát, rímbe beszél már. Na hát, s felkiált. Hol hagyta akkor humorát? Mi ájtatos volt akkoran, s régi esdver sorokon közölte. De csúf, gonosz, miért nem vagy jó, te rossz? Aztán egy nap észrevette, üldögél csak, és szedte, vette. S rájött, hogy nem is komoly, nem érdekli sejt, sem moly. Pillangó ő, nem bagoly, repülne, ha tudna jól, de a föld oly ingatag, visszahúz egy perc alatt, orra bukik hervatag, majd felugrik, és kacag. Humor, hamar, sehere, nem számít a veleje, nem számít se hely, se tér, ha kell, vele ígéj. Aztán újból elzuhan, egy kövön, vagy úgy húszan, felkacagni nem tud ő, megmered akár a kő. Komolyan néz két szeme, elszomorodik vele. Sírna is te már, minek? Nem gyerek már, nem gyerek. Nem ír már úgy verseket, nem kellenek fellegek, esőcske se csepereg, napfény tündér elmehet. Nem kell pátosz, légy laza, viccből mond ki azt haza. Vidámnak szeretne lenni. Élni, ülni, állni, enni, menni, jönni, és inni, inni, virágozni, s inni, hinni. Humor, hamar, sehere, nem számít a veleje, nem számít se hely, se tér, ha kell, vele égjél. Miért nem vagy jó, te rossz?